Hello, sziasztok, ez itt Kerberus. Egy pár nap eltelt a Valhalla esemény óta, és volt egy pár olyan hézag, vagy olyan fekete lyuk, ami azóta kitöltődött, hogy így mondjam. Nézzük, hogy igazából mire is jöttem rá, vagy mit sikerült kisillabizálni ez alatt a pár nap alatt. Általában, ugye évente jön egy új szezon, amikor hirtelen és nagyobb létszámban megjelennek új hősök, úgyhogy ez nem túl gyakori esemény. Most nyilván nagyon sok új hőst kaptunk egyszerre, illetve ezt az új világrendszert, úgyhogy én most megpróbálom nektek megmutatni, hogy mi az, amit nem tudatosítottam a streamen, hát illetve még ugye nem volt ezzel kapcsolatban tapasztalat, úgyhogy ez például egy jelentős változás az eddigi családokhoz képest, konkrétan, vagy nevezetesen, ugye a világokról beszélek. Szezon 2-es első provincia 10-es szintjén fogom kipróbálni, aztán lehet, hogy lezúz a gép. Maximum majd meglepődünk. Szóval, hogy alapvetően egy kicsit beszélnék nektek Sifről, Tyrről, Mirewave-ről, és a világrendszerekről. Ugye a Realm Bonusról, például Nordri, az Jotunheim világból való. És amire rájöttem, illetve ami meglepetésként ért, ugye az előző videóban, a streamen még talán mondtam is, említettem nektek, hogy nem egészen értem, hogy fognak kijönni ezek a világ bónuszok, hiszen nyilván nem fognak a legtöbb családba, a legtöbb világba 3-5 csillagos hőst szerkeszteni, aztán azt sincs kizárva, hogy fognak, de igazából mindegy, mert amire rájöttem, hogyha például nézzük Nordri világbónuszát, ugye minden szövetséges kap egy Ice Giant Minion-t 6%-kal és élettel, és 10% támadással átörökítve, amennyiben ez a hős meghal. Na most megpróbáljuk meghalasztani Nordrit, és míg meghal, addig mutatom ennek a kis baloldali hősnek ugye a történetét. Ez a karakter stackelős karakter. A stack az nagyjából annyit jelent, hogy így felhalmozni valamit, azaz halmozódós karakter. Úgy láttam, már most lehet tudni, hogy ezen Valhalla hősei között lesz több ilyen stackelős karakter. Ez tulajdonképpen új mechanizmus, ez eddig még nem volt jelen a játékban, úgyhogy mint ahogy látjátok, mivel én egyszer elsütöttem őt, itt megjelenik a box alján, a keretnek az alján, hogy plusz 10% támadás, és 1 per 10. Na most, mivel maga ez a 115%-os sebzés, amit ez a hős kioszt, ez nem dinamikusan van megírva, ezért itt nem változik ez a 115%, és nem is kell neki, hogy változzon, hiszen a lényeg az az alapsebzésnek a növekedése. Ha itt megnézitek középtájt, akkor a 368-as sebzése fölött megjelent, hogy plusz 36, azaz plusz 10%-kal több sebzést tol, és ez a plusz 10% nyilvánvalóan a 115%-nyi sebzésen is fog tornázni felfelé. Tyr képessége, illetve családi bónusza pedig az, hogyha ő meghal, akkor ugye 25%-nyi sebzést oszt. Bocsánat, 25%-nyi sebzés van ideírva, de eddig azt tapasztaltam, már mentem ellene, hogy gyakorlatilag 25 sebzést oszt ki. Ez még folyamatában van, én tényleg ezt láttam, hogy 25, azaz konkrétan direkt 25 sebzést, és hogyha emlékeztek, vagy ha nem, akkor mondom, a Helheim bónusznál két hős esetén 50 ez a sebzés, és három hős esetén pedig 100. Szerintem azért
azon már múlhatnak dolgok, úgyhogy ez a 25-50 és 100-as sebzés az abszolút korrektnek tűnik, arról nem beszélve, hogy ez minden ellenségre, minden ellenfélre kihat. Magyarán, hogyha Tír meghal, és 5 ellenfélt sebzi, akkor 5x25. 3 családtag esetén pedig 5x100, az azért 500-as sebzés. Úgyhogy azért ez elég durva. Adunk egy picike hangot. Nagyon jól, nagyon kis Wolverine-esen néz ki ez a történet. És Tír a Buff Booster turnamenteken, ami most is van, elég jó kis karakter lesz, hiszen önmagára rak 2 buffot, azaz rögtön növeli saját sebzését 40%-kal. Majd mindjárt megmutatom ezután a pálya után, hogy jelen pillanatban hogy állok ezen a turnamenten. A piros monom az valami nagyon beteg, és D'Artagnannak köszönhető még egy jó nagy adag tuning, hogy így mondjam. Na de erről akkor majd icike-picikét később. Szeretném meghalasztani Nordrit. És így bár nem fogjuk meghalasztani őt, de akkor elsütjük Sif-et. Ugye Sif-fel kapcsolatban, akinek egyébként gyönyörű szép az animációja, ez nagyon-nagyon tetszik, eddig, amit kisilabizáltam, az az, hogy a sima counteresekkel ellentétben, ugye, hogyha maxon van képessége, akkor még egy 50%-nyi damage reduction-t is. Na, itt kaptunk egy Rune bónuszt, és az ellenfeleknek a manáját csökkentette volna ez a család 5%-kal, de hát ennek a kis dínónak nincs mit csökkenteni, úgyhogy így jártunk. Na szóval, Sif a counter mellett 50%-os védelmet nyújt saját magának és szövetségeseinek. Ez a gyakorlatban úgy néz ki, hogy megnéztem róla vele kapcsolatban egy videót, és képzeljétek el, hogy miután Sif körülbelül fél HP-n volt, fél fele életenergiája volt, addig Yun és Lianna talán meglőtte őt, míg aktív volt a skillje, és ez a két böszme sniper nem tudta fél HP-ról Sif-et leölni úgy, hogy aktív volt rajta a skillje, míg saját magukon egy nagyjából 60%-nyi sebzést kiosztottak. Úgyhogy végül is nem lesz annyira borzalmas hős, hát legalábbis nyilván egy mokárral nem lehet egy szinten említeni. Nekem ugye fájó pont az az volt, hogy offenzíván mind az öt, vagy hát az összes többi hősnek akár defenzíván jobban örültem volna, az mondjuk egész biztos, hogy Sif-et offenzíván fogom használni, hiszen hogyha az embernek már van egy defense csapata, akkor emiatt én annyira nem szimpatizálok a counteres hősökkel, hogy akkor már így gyakorlatilag nem kell több. Hogy én nem tudod őket stackelni, nem tudod őket szinergiába rakni más hasonló karakterekkel, legalábbis egy ilyen opció lehetne papíron, ugyebár, hogy két Sif-fel közre fogok boss wolfot, csak hát akkor konkrétan nincs sebzés. Szóval emiatt van egy kicsit ilyen ellenérzésem ezekkel a counteres karakterekkel ellentétben. Úgy tűnik, hogy végül is Nordri nem fog meghalni, de igazából mindegy. Szóval az óriási nagy különbség, és akkor most mondom, az eddigi családi bónuszokhoz, például az Atlantis családi bónuszokhoz képest, hogyha ott két tritont bevinnél, akkor mivel hogy kettő ugyanazon hősről beszélünk, ezért is családi bónusz, ez nem számít még semmi extrának, hiszen az a hős, az ugyanaz a karakter. Ugye kettő triton ugyanaz a karakter, ez nem számít kettőnek. Ugye az atlantiszi családi bónuszoknál ez a történetnek a lényege, hogy legyen 2-3-4-5, és 2-3-4-5 minél erősebb a dolog. Na most, bizonyos értelemben itt is játszik ez a történet, csak még játszik mellette más. Nézem Nordrit,
ha Nordri meghal, a baloldali Nordri, az összes szövetségesem megkapja a minyont. Azaz, a valhallai hősök esetében a családi bónuszok úgyis aktívak lesznek, és úgyis szerepet játszanak, hogyha csak egyetlen egyet viszel be, vagy akár mondjuk így, hogy csak egyetlen egyet viszel be belőle. Ha így viszont, mint én, hogy kettőt hoztam be, mind a kettő Nordri halálom esetén az összes szövetségesem, aki még életben van, meg fogja kapni azt a Giant Minion-t. Az egyedüli különbség, vagy hát a lényege annyi, hogy mivel egyfajta karakter, ezért az egyes szintű, azaz a leggyengébb Giant Minion-t fogja megkapni. Ha lenne bent egy másik Jotunheim családból való hős, akkor kapná meg az egyel erősebbet. De ettől függetlenül még mind a kettő Nordri halála esetén érvényes lesz az, hogy az összes szövetségesen meg fogja kapni a minyont. És igazából szerintem ez elég menő, legalábbis az én esetemben ez nagyon aktuális. Ugye Atlantison egyetlen egy hőst tudtam, ötcsillagos hőst kihúzni, és azzal gyakorlatilag nem tudok kezdeni semmit, mivel nincs családi bónusz. Így, hogyha egy hősöd van egy családból, hát minimálisat nyilvánvalóan, de mégiscsak bónuszol. Szóval nem érzed azt, hogy teljesen felesleges az a bónusz, és szerintem ez nagyon-nagyon jó. Tír esetében például, ami egy nagyon-nagyon izgalmas történet, hogha ő spellje, skillje aktív, és ez alatt őt megölik, akkor ugye meghal, de újraéled. Na most meghalásnál kiosztja ezt a 25 sebzést, majd újraéled. És hogyha megint leölik, akkor megint kiosztja 25-ös sebzést, és megint újraéled. És ez igazából a végtelenségig folytatódhat, ameddig úgy nem hal meg szegény pára, hogy már nincs rajta aktívan az ő spellje. Ebből az következik, hogy Tyrnél ez a családi bónusz sebzés, ez többször is előfordulhat. Úgyhogy ezért mondom emiatt, és igazából sokkal erősebb volt a csapata, mint azt gondoltam, és simán levertük Wilburt. Ebből szempontból úgy vélem, hogy ez egy nagyon érdekes és nagyon jó, előnyös, szimpatikus változtatás, hogy a valhallai családoknál, ha egy karakter van, akkor is érvényes ez a világbónusz, ha egy ugyanazon karakterből van kettő, akkor is ugyanúgy érvényes ez a családbónusz, csak az első szintű bónusz extra képességeket fogjátok tudni kiélvezni, és hogyha több féle karakteretek van abból az adott családból, akkor pedig erősödnek a családi bónuszok. Mirvei meghalt elég hamar, úgyhogy nem tudtam megmutatni, de nagyjából most már láthatjátok, hogy egy hosszabb mérkőzés esetén esetleg egy induljunk ki Ursénából, mert mégis így a leglátványosabb a dolog. Az egy elég hosszú mérkőzés volt, hogyha oda beviszitek Mirvévet, vagy egy hasonló, nehezebb pályára, akkor azért könnyen előfordulhat, hogy mire 1-2-3-4 szintet kivisztek, addig a bossra ez a karakter egy 4-5-6 stacket szedett magára, és akkor gyakorlatilag az ereje az folytonosan és megállás nélkül növekszik. Egy Ursénánál még akár ki is lehetne őt maxolni, amikor plusz 100% sebzést tudna elérni. És nyilván ezt a célt szolgálja az, hogy ez a hős, ez a karakter nagyon gyors mana töltődésű, hiszen így minél gyorsabban tudod őt stackelni. Szóval azt hiszem ez lenne az, amit mondani szerettem volna. Úgyhogy érdemes a számotokra tetsző és szimpatikus karaktereket megtartani, felhúzni. Ez a családi bónusz, ez egy nagyon kellemes újdonságként ért ennek a híre, vagy ennek a realizálása. Mint látjátok, már két maxos Nordrival rendelkezem is, azaz sikerült őket maxolni. Az egyik meg is kapta a 18-as talentet, ennek nyilván megvan az oka, hogy miért. A következő videómban pedig elkezdek
megvalósítani, vagy elkezdem készíteni, elkezdek csinálni egy videósorozatot, amelyikben kielemezem akkor azokat a bizonyos 3 és 4 csillagos hősöket, ugye eddig vártam, kíváncsi voltam az új Valhalla 3-4 csillagos hősökre, és ezt tegnap már nagyjából lefuttattam magamban, és mivel elég sok mindent lehet mondani, ezért valószínűleg ezt több részben fogom megvalósítani, és ha már Nordrik ilyen szépen virítanak, akkor ennek nyilván megvan a magyarázata, úgyhogy 3 csillagos karakterekkel fogom kezdeni, és azon belül is a kék 3 csillagos karakterekkel. Szóval figyeljétek a csatornát, addig is minden jót kívánok, hello, sziasztok!